Miért nem mondta soha senki, hogy a méz valóban legyőzheti a kognitív hanyatlást és az agyködöt? Ez a titok, amit a gyógyszeripar és a kormány nem akar, hogy megtudd. Igen, anyám már úton volt egy idősek otthonába, de aztán felfedeztem egy 30 másodperces trükköt, ami visszaadta az emlékezetét. Ma megmutatom, hogyan készítsd el a mézes házi trükköt, vagy inkább azt a természetes házi rituálét, ami segít visszahozni a memóriát és tisztítani a mentális zűrzavart és a memória hiányokat. Ha te vagy valaki, akit szeretsz, ezzel a problémával küzd, ez a videó neked szól. Egy új mézes trükk, ami azért terjed virálisként, mert hatásosabb, mint az Aricept. A múlt héten szerepelt a Breaking News műsorban, de ha lemaradtál az élő adásról, megmutatom, hogyan készítsd el ezt a 60 másodperces trükköt, ami segített visszaállítani anyukám emlékeit. 3 hónapja helyeztem anyukámat egy idősek otthonába. Több mint egy éve volt a memóriavesztés 6. stádiumában, és eljutott odáig, hogy nem emlékezett a nevemre, és még agresszív is lett, amikor meglátott. Minden nap elszökött otthonról. Az egyetlen megoldás az volt, hogy egy idősek otthonába helyezem, ahol egész nap felügyelik. Amit nem vártam, az az volt, hogy ha naponta egyszer összekeverem a mézet egy egyszerű, kamrából előkapható recepttel, visszahozza anyukámat. Tabletta nélkül, omega-3 kiegészítők nélkül, memóriajátékok nélkül, mediterrán diéta nélkül, vagy bármelyik olyan dolog nélkül, ami nem működik. Beismerem, már elvesztettem a reményt, de úgy döntöttem, kipróbálom ezt a mézes trükköt anyukámon, és az eredmény még mindig kiráz a hideg. 4 nap után rám nézett a szemembe, és kimondta a nevem. Cristiano, te vagy az, szeretett fiam. A 7. napon már emlékezett apukámra, és 1 hónap múlva az orvos megállapította, hogy anyukám teljesen megszabadult a gyenge memóriától. Ennyi nehézség után nem is tudom elmondani, mennyire felszabadító látni anyukámat, ahogy ma élvezi az élet minden apró részletét. 71 évesen, mióta elkezdte ezt a mézes trükköt, a memóriája jobb, mint az enyém. És hogyha ez túl szépnek tűnik, hogy igaz legyen, tudd, hogy elismert szakértők is megerősítik a hatékonyságát. Mellékhatások nélkül, visszaesések nélkül, de sokkal erősebb, mint a drága kezelések, és 100%-ban természetes, mert a memória problémák igazi gyökerét támadja meg. A szinaptikus szivárgást az agyban, ami az életkorral elolvasztja a mielint. Több mint 12 060 év feletti ember használja ezt már, hogy visszanyerje értékes emlékeit, és újra emlékezzen családja arcaira. Eközben a gyógyszeripari cégek továbbra is milliárdokat kaszálnak drága, csalódást keltő termékekből. Ha ez a videó eljutott hozzád, vedd ezt jelzésnek. Az alábbi gombon ott van Dr. Gupta videója, amely részletesen bemutatja, hogyan készítsd el ezt a trükköt otthon. Ugyanaz a videó, ami ma szerepelt a hírekben. A megtekintések száma annyira magas, hogy a weboldal gyakran leáll, és néha órákra elérhetetlenné válik, de ha betölt, figyelj az első 60 másodpercre. Itt mutatja be a titkot. Dr. Gupta már több mint 12 000, 50 és 95 év közötti embert segített. Most következel te. Kattints a további információ gombra, és másold le ezt a lépésről lépésre útmutatót most. És a videóban bemutatja azokat a 3 gyakori eszközt is, amelyek tovább rontják a memória szintedet, és mindent elmond a szinaptikus szivárgásról, ami milliók agyát erőzi. Szóval kattints a további információ gombra most, és nézd meg, amíg még elérhető, de siess, az oldal bármikor leállhat.